A kurva anyádat, hova tetted a zsíros kenyeret, he? Megettem. Megetted? Várjál, csak megdöglesz. Nem érdekel, mindig megeszed a zsíros kenyeret, dagadtálat. A kurva anyádat, meg lesz ám mindjárt, hét, te kurva anyádat. Új. Hát, sallátomat nem ütötte meg ám még senki, te gelesztás. De. Várjál, elintézlek. Várjál csak, megkapod te. Nem érdekel, apa azt mondta, a zsíros kenyérő szálljál le, az enyém, meg az övé. Múltkor is megettétek az összes kenyeret. De azt én kukáztam. Hallod, kicsim? Jó van, most már akkor mennyi kukázott a kurva. Jöjjön velem, kérem. Még hogy te kukáztad, mi? Nem érdekel, akkor is én kukáztam, és nem te voltál, te rusnya disznóállat. Hát most ne haragudjál, én ehetek kenyeret, ő meg nem. Mi folyik itt most már? Én nem tudom, én vegetáriánus vagyok. Jó, én is azt mondom, én sündisznót szeretek, megnyugodtál, Laci? Meg? Én már nagyon éhes vagyok. Jó, akkor most üljetek egymás mellé, Lacinak hozunk egy kis bárányt, úgy, nagyon finom lesz, sziasztok.